Itt van. Ez Palmerin. És itt nyomok ki még a hangon. Tales for another time. But take a good look at the man who stands before you now. This is Geralt of Rivia, the master witcher who lent his valiant hand to the defeat of the giant Goliath. Master Witcher, is it true virtue always trumps villainy? Hát persze, meg a kardom is, amikor belenyomom az arcába. Mindegy, valami szépet mondjunk neki. Igen, az erény mindig győz. Na, ezeknek semmi se jó. Ilyet. Gyerekszövegekhez miért nem lehet egy gyerekszínészeket használni? Gyermekmunka? Nem tudom. Miért motyognak amúgy? Motyognak, nem? Shouldn't torment the beast. How would you like to be dumped in an arena, blindfolded with a string of bells dangling from your ass? If you're a monster, you a witcher. I slay monsters who are a threat to humans. You're out to humiliate one to entertain a crowd. No knight will gain any glory from this. Kiharcol. Guillaume. Yeah. Mentioned he promised his heart's capture of monster trophy. Great love demands great sacrifices. Let's go. Ez amúgy a Witcherök eléggé... Sőt nem eléggé, hanem teljesen polkorrektek. Mindenből kimaradnak inkább. Nem nagyon szoktak állást foglalni, semmi mellett. Vivienne. Erről mindig ez a híres procektúra szám jut eszembe. Már amennyire egy procektúra szám híres. Valószínűleg csak én ismerem. Úgyhogy inkább nem kezdem el énekelni. Figyelj, Szücsi, attól, hogy te meg én ismerjük, az nem azt jelenti, hogy híres. Az a Guillaume bajban van. Jól rákészült. Meg Palmerint azt hiszem meg kell védenünk itt.
Most... Ej, utasd a pockodat. Ő micsoda amúgy? Ellene milyen kenyec kell? Taxi? Nem, attól csak begubózik, az nem jó. Mivel lehet felforgatni? Kap egy bombát. Nézzük. Elementál. Nem. Itt. Nem, itt rekedt. De, itt rekedt. Ne, pedig az ard jó ellene. Meg itt rekedt olaj. Hát akkor... Mondjuk nem nagyon reagál rá. Ilyenkor, amikor forog? Ne fuss, ne fuss. Be fogok hányni. Nem. Meg a számom jó még ellene. De ez a izé, nem? Hoppá! Majdnem meghaltam. Ez hogy? Palmerint majdnem lezeussza. Ez megvan a 40-es. A Witcher szakiparos. Master Geralt, do what you must. Finish the deed! Megöljük. Ne szenvedjen. Nem nagyon jön össze Guillaume-nak ez a dolog. Not hurt at all. Vivian? Smile as befits a hero and keep silent. Speech clearly pains you. She approaches. Geralt, we must talk. Igen, amikor bármilyen hülyeséget megcsinálná, hogy bejuss a csajnak a bugyjába. Geralt, magnificent, breathtaking. Your Grace. We knew that to summon you was a brilliant idea. We are delighted, ravished to have struck upon it.
I'm truly honored. See to our young hero. Hop, hop. For we must make off with Geralt. We should talk. We had been long awaiting your arrival. Had nearly lost hope. Then suddenly, that entrance, so spectacular. Your Grace, Shaelmars are dangerous creatures, even to knights in full-plate armor. Nonsense. In Toussaint, knights have battled beasts for mere glory since time immemorial. True. Guillaume suffered a few bumps, scars, and bruises, but in return gained eternal glory as he who slew the monster. What about the crowd? Say the Shaelmar had vaulted into the stands. Would have been a massacre. Geralt, Bizony. though we value your fortuitous intervention in the arena, we would remind you your services have been retained, and as shall soon become clear, you will be generously compensated for completing another task altogether. Your Grace, my contract. I'd like to discuss it. Naturally, but not here. We shall need Damien. He led the investigation pending your arrival. But wherever could he be? Come, we must find him. Keressük meg Damient. Szegény pár. Tényleg amúgy Tell us, have you come alone? Or did Viscount Julian? ez egy elég érdekes kérdés. Tényleg, Wish hogyha to see Dandelion, Your Grace? nem, Yes. I mean, no. nem abban a kultúrában nőttél fel, akkor, hogy van-e jogod megkérdőjelezni tényleg, Yes, deeply regret rescinding the death sentence we so justly handed down. hogy náluk mi a bevett Turn back time. We would szokás. make certain he sat in a tower till he rotted. No, we would ensure he was broken on the wheel, then drawn, hanged, and quartered. Nyilván, hogyha nagyon emberszelen, akkor igen. Ah, the very man we would entrust with these tasks. Damien de la Tour, captain of my personal guard. Your Grace. Damient is már egy kicsit átszapták. Greetings. Sorry to have to tell you, but the guardsman handling the last victim's body... I know already. Ja. Creature in the cellar of Corvo Bianco. Was it the beast? No. A Bruxa, a kind of vampire. Not the beast, but tied to it in some way. You know this how? Through careful analysis of the evidence, both on the riverbank and at Corvo Bianco. Do you mean to insinuate the investigation thus far has been sloppy? Geralt insinuates nothing of the sort. We must listen to him attentively. I examined the body of the beast's last victim. Might have found something. Need to analyze it. A quiet place, that's what I could use most right now. And maybe the help of an alchemist or a mage. Also like to hear all you know about the previous victims. Take it Sir de la Tour is my man for that. Firstly, call me Damien, please. Secondly, you should know I spoke against summoning you here. I've heard much about you. You bring trouble, or thus far have, always. And we've enough trouble as it is. Yet we are capable of defeating the beast on our own, without an outsider's help. I've no doubt about it. Damien, we settled the matter of the witches Pont úgy látszik. time past. Sikerül intézni. Since you have broached it nonetheless, let us discuss Geralt's pay. Are the legends true? Do witchers usually demand that which you find at home, yet did not expect? Nem mindig. Not quite, Your Grace. Law of surprise, it's something we invoke at times, but rarely. Usually we just take gold. Disappointing. This law sounds rather romantic. On the other hand, on returning to the palace, we would likely find impatient petitioners or a set of sample fabrics for a new dress. Poor rewards both. I fear you'd not have much use for any of the surprises we are likely to come upon. Thus, we've decided you shall receive the deed to a vineyard, Corvo Bianco.
and a sum of coin. You will doubtless consider this adequate. Title to the vineyard shall be given to you at once. Azért egy szőlőbirtokot én is elfogadnék. The coin, however, will be yours only once you have slain. Főleg egy ilyen helyen. Lovely, generous gesture, Your Grace. Corvo Bianco. Isn't it the Duchy's temporary morgue? Is it now? The Chancellery's bungled things again, we fear. Not to be left unsupervised for one instant. Yet, in its mood, a morgue should present minimal problems to a witcher. What's more, nothing enhances a wine's reputation better than a... Amúgy ez a marketing. Thank you, Your Grace. I accept the contract, of course. But as I said before, I'll need some information. How'd it start? Who was the first victim? Crespi was the first to die. He was famed once for his many glorious tournament victories. Then he grew old, Na, up his valami sword, shader and para van. went to winemaking. Crespi was not loved by the wine merchants. He was ruthless in business and thought to cheat many a time. He asked us for a dispensation from all court ceremonies. We did not grant it. We could not. Once you've taken the oath of a knight, you remain a knight till death. How'd he die? Where'd they find the body? Quite unusual, the circumstance. He was at a feast when suddenly one of his fellow feastgoers noticed he was missing. The town watch found him an hour later. On his hands and knees, propped against the town pillory, his sword hanging from his neck. He had died of wounds inflicted with claws, not a weapon. Blows of great force. So he died suddenly, but the body was on its knees, meaning someone posed it. So it seems. Second Második. murder. Tell me what you know. In the city there are certain nooks. No one reasonable ventures there after dark. Ramon Dulac's corpse was found in one such place. With the first murder, terror gripped the city. Its inhabitants grew wary, kept to safe areas. Consequently, news of the second victim came to us from a group of concerned... Aggódó zsebmetsző. Criminals fear the beast? Telling in a way. Take it you've excluded the possibility that Ramon died at the hands of these bandits. Do you believe me an amateur? Not hands, but claws killed Ramon Dulac. The wound was deep, clean. His body was found in a gutter, dressed in nightshirt and cap, a pillow placed under his head, and his sword replaced by a bed warmer. Ramon Dulac, a knight who but a dozen years past was an advisor to our father. Ezek szerint mindenkit megszégyenített. Someone went to a lot of trouble to make him look ridiculous. Maybe revenge was the motive. It's Yeah. not out of the question. Dulac had shady dealings with the criminal underworld, but no one ever came forth with concrete proof of any misdoings. So, first two victims were knights, best years behind them. The same could be said of the third. Sir Delacroix was wont to claim that in modern times knights face new challenges, enterprise being the latest addition to the chivalric virtues. He made a veritable fortune in the grain trade. Palmerin even nicknamed him Sir de la Stinchi. Found a coin pouch on his body. Contained florins dating from various times, hailing from different provinces of the Empire. Delacroix loved coin, true, but had no patience for numismatics. Lots of similarities between the victims. All the bodies were found in strange places under extraordinary circumstances. Igen, ez eléggé üzenetnek tűnik. Whoever or whatever it is has some meaning to convey. These were honorable men. We are horrified by the disdain, the disrespect. Így mindegyiket úgy gúnyolták ki, These were knights of Toussaint. ami rájuk volt jellemző. From what you say, none was a model of virtue. Ever considered that's what the beast's trying to draw attention to? All the murdered men were knights who swore fealty to the 5 chivalric virtues. And even if Knights of Toussaint swear fealty to what virtues exactly? honor, wisdom, generosity, valor, and compassion. 5 virtues. Why are they so important to your knights? Strange question. Your Grace, forgive me. I'm a foreigner trying to understand another land's customs. You are forgiven. According to legend, the virtues we cultivate were bestowed upon us by the Lady of the Lake.
How we truly came to espouse them, none remember. Ó, In hölgye. Toussaint, we believe men of low birth should be simple-hearted and obedient. We expect much more, however, of our knights. They are to be soldiers and courtiers, lords and servants. Thus, the need for clear moral guidelines. At the time of his dubbing, a knight vows to demonstrate throughout his life honor, wisdom, generosity, valor, and compassion. Beast seems to be pointing up moral decay, denouncing it. Victims were all humiliated. Might have been murdered to emphasize their lack of specific chivalric virtues. Honor compromised by the pillory. Wisdom by ridicule. Kicsit aggaszt ez a vibrálás. De úgy néz ki, hogy csak annál az egy kameraszögnél jött elő. Discount the theory if it's on the lips of everyone in town. Say our reasoning's right. Next murder will be just as showy and denounce the victim's lack of the fourth Nyilván. virtue, valor. Most frissítettem le mind a játékot, mind az Nvidia drivert, úgyhogy At the moment, all the knights esélyes, hogy valami beszarik. or in the palace gardens. Our annual hare hunt shall begin there shortly. Have you heard of the custom? Milton mentioned something. Seemed excited to prance around in a bunny costume. Not sure why. Hang on. Ugye? Strange circumstances. A knight A bátorság ellentéte, famed cowardice of rabbits. a gyávaság. Could it be that simple? Is Milton de Peyrac-Peyren the next victim? Milton also knew Delacroix. Told me so down by the river. Damien! To miss something so obvious. De Peyrac-Peyren, Crespi, Delacroix, and Delac formed the knightly team. Hoppá! It was years ago, but Keressük már meg Miltont. Find Milton immediately. rather problematic. You Ne see, the legyen szar. garden entertainments are due to start, and he's disguised as the hare, hiding somewhere, waiting for some tipsy courtiers to find him. The hare's hiding place is a carefully guarded secret. We must call off the game at once. First and foremost, we must remain calm. Megtartjuk a játékot. Order the garden searched immediately, but discreetly. By no means can we disrupt the festivities. Panic will only incite the beast to strike sooner. And you, Witcher, follow me. My gardens, my night, I shall take the fall. A murder is out of the question. I will not allow it. Not near my palace. Horses? Ready our horses! Oh, Your Grace! nem szarozik. Hogy megnézte? What the hell? Why, I should... Your Highness, Mind it doesn't get wrinkled. Azért. Ne gyűrődjön meg. Hey! That is silk! Be careful! Give it to me! Faster, Geralt! Right like the wind! Is ilyen arcot vágnátok, hogy Your grace seems right. Orbán Viktor elvinni az autótokat. This way! Through town! Try not to lose your way! Sharp right! Take care! Good! És villog valami. Gorér bármit, így van. Clear the path! Clear the way, I said! Faster, faster! Mielőtt bárki félreértené, csak viccelünk. Nem adnánk neki semmit. It's here! Just round the corner! Hurry! We must go to where the game is being held. The participants must find a unicorn's horn,
a golden fish and a phoenix egg. With these in hand, they can deduce where the hare, Milton, hides. Mean we need to find those things too. Jaj, No other option. mégis hajolnék. Time is of Ez the fontos, mert nem essence. lát olyan magasra. Hát... Igen. Most milyen jó lenne az FBI soundboard. Kopogtatnának. Várjál, mi az a villogó ott kint? Már repülne be a techbe, az meg az ablakon. On second thought, through here. I shall show you where the hunt plays out. Then we will split up. You will get hold of the unicorn horn and the golden Na, fish, kell szerezzünk unikornis szarvat és aranyhalat. while I nab the phoenix egg. Ő hozzá föl. Persze, ő csak egyet hozzá, mi nekünk kettőt kell. A aranyhal, az az érdekesebb. Do I need a rod or a net? Please, Geralt. It's not a real fish. Look there, towards the water. See the lights? The hunters are trying to hook the fish from boats. You must simply dive in and find it. The unicorn. How do I catch it? It's terribly skittish, true, but I'm sure you will find a way to earn its trust. It runs around over there, look. Ott a unikornis. The golden fish and the horn both contain things or clues that will help us find Milton. Once you have fish and horn, find me among the other phoenix egg hunters. Amúgy Fekete Volgáról Clear? Then let's get to it. van egy elég furcsa sztorim, amit nem tudok a mai napig hova tenni. Kölyökkoromban, tehát hogy így nem nagyon voltam ugye tisztában nyilván, hát miért lennék ilyen, lehettem vagy 6 éves körülbelül. És nagyon megragad, nem tudom, hogy mennyire legit már, vagy mennyire kopott meg az emlék, de 6 éves koromban azt álmodtam egyszer, hogy jön értem a Fekete Volga. Nyilván akkor még nem tudtam. És hogy az. És ugye az volt a legdurvább az egészben, hogy iszonyat halálfélelmem volt, amikor megláttam az autót. És amikor beültem, akkor az egésznek a belső ülése az vörös bársony volt. És vörös függönyöket lehetett elhúzni az ablakon, hogy ne látszódjon semmi. Nem emlékszem, hogy ültek-e benn, de tudtam, hogy nem vagyok egyedül. És ott vége is lett, tehát elindult a kocsi, és vége lett az álmomnak, és arra keltem fel, hogy iszonyatosan félek, és nem tudtam sose, hogy ez mi volt. És az volt a legdurvább, amikor jó pár évvel később már, talán 7. vagy 8. osztályos lehettem. És a terrorházába mentünk osztálykirándulásra, és megláttam ugyanazt a Volgát, vagyis hát hasonlót. És akkor így realizálódott bennem, hogy bazd meg, ezzel álmodtam. És ezt a mai napig nem tudom hova tenni, hogy ez mi volt. Lehet, hogy láttam a tévében, és ezzel álmodtam. Csak ugye nem fogtam föl, de az is lehet, hogy előző életemben valami rendszer elleni voltam. De mindegy, szóval az egy ilyen nagyon para eset volt. Mert a lúnak. Most nálam van az alma. Most odáig vinni kell az almát. Hát ez van, más gyerekek bazd meg, Jurasics parkkal álmodnak én az ávóval. Hát ez van, sose voltam normális, ezt nem vitatom.
Mikor én voltam iskolás, akkor már nem volt ávó. Nem anyám hívta. Easy. Meg anyám inkább megvert, mint hogy az ávót hívja. Better off on horseback. Nem csak viccelek. Nem volt ilyen. Második generációs szenved. Igen. Fire eater? Who invited him? Lodged upon Mount Portage slopes by a sheep. No. Kell még az az aranyhal. Jó, lekalandoztunk itt a Should be easy to spot once I'm under. Witchertől. Enough for wine and women. Have you ever been blueberry? Hú, már kezdek itt izzadni amúgy, már érzem a végzetemet. Már jönnek értem. Hogy fejezzük be. Did someone just dive in the water? Perhaps that's the way to do it. Sure, if you're a peasant. Toffi. Találtunk toffit. Vagy melyik hal a hal? A arany kell. Melyik az aranyos? Ebben is toffi van. Ott valami aranylika. Az lesz az. Megvan. Hey, wait. Stop. It's important. King Cormorant, sire, accept this offering we bring. Prithee cast upon us your merciful eye, and bear before us its secrets. Hogy néz ki ez a hülye? As the moon is heavily coursed up trace, in my domain I await that moment of grace, when a soul of good or ill repute brings me a gift, fitting tribute. Éjjölöm. Azt már viszi is. Nem gecizett. A key. Oké. Akkor rakjuk össze a nyomokat. Közben szépen besötétedett. Igen, amúgy rohadt, tehát ez egyik legjobb jutalom, ez a szőlőbirtok ebben a játékban, ahogy Trike is mondja, mert tényleg baszki, amikor azt tudod csinálni egy játékban, ami teljesen irreleváns, de hogy kiülsz és csak így pihensz. Nézegeted, meg körbejárod, és olyan jó érzéssel tölt el. Amúgy ehhez hasonló talán ami velem történt, az a Skyrimben volt. Amikor kijött a Hearthfire DLC, és lehetett saját házad. Azt ki mennyi időt eltöltöttem azzal, hogy ott építgettem. Gyalultam a fát, szögeket kovácsoltam. Úgy, fröccsös szájízzel, csipőretett kézzel. És nézed a termést, és boldog vagy. Azt is ez kéne. Sok pénzem lesz, akkor venni fogok magamnak egy szőlőbirtokot, és ott fogok állni egész nap. Ez lesz a munkám. Kimegyek, reggel 8-tól, csipőre teszem a kezem, iszom a fröccsöt, nézem a szőlőt. Majd így délután 4-kor visszasétálok, és megvacsorázok, hogy hát ez milyen jó dolog volt. Na, basszus. És közben itt lemaradtunk a izéről. Van valami rejtvény. Főlegesen kezdém, ki üresült, legott, lett, mint érelte,
Mi sajtba fulladott. Fövegesen kezdém. Mi kiüresült legott. Igen, konstatálom, hogy 4 méter magas. Az még mindig 4 méter. Igen, elégedettem, megjegyzem, hogy ez tényleg, ez bizony az. Se több, se kevesebb. Nem tudom, baszki. Fogalmam sincs. Too cryptic, this riddle. Got no idea what it's talking about. Then be silent and let me think. Look, if we take roll, hollow it out and fill it with ease. The letters, that is. We get green. Then mouse, but starting with what heads heart cheese. Why, it's greenhouse. Pretty clever. And it sounds right to me. Na hát ezt nem tudom, hogy találták ki, de nagyon jó, hogy azt mondtam, hogy nem tudom. And the key to it looks just like the one we found. Vagy az üveg. Így. Na, kitaláltam. Ez az. Ó, bazzag, itt egy légy. Majdnem megtámadott. Ő is régen vágta le a körmét. Nem az az indiai bácsi, aki nem tudom hány éve növeszti. Ezt lejjel a földig. Nem. I'm here. Hol? Hello. This belonged to you, maybe? It did, but you may keep it. I've a new one. I do Ez not komoly. know you. I've done you no harm. Yet first you butchered a Bruxer who was dear to me. Now you pursue me. Why? You've killed 4 innocent people, at least. And you? How many innocents have you cut down? Igen, amúgy vannak ilyen guruk, az egyik a körmét növeszti, a másik felemeli a kezét, majd fenntartja, ami teljesen elhal. Volt egy a harmadik is, aki nem fürdött már 20 éve, vagy valami ilyesmi volt. Indiában sok ilyen megvilágosodott emberke van. Általában onnan eredeztetnek ezek. So, did they send you after me? Who are they? What do you Sem. mean, they? Duchess hired me. You've been murdering her subjects. Is it as simple as that? I would ask you to convey to the Duchess that I've but one victim left, but you'll not get the chance. Ja. Túl gyors voltam, bocsasz. Ennek is mennyire jó a zenéje. Ja, nem tudom, megvan.
Ha valaki játszott a Cyberpunk-kal, akkor ugye egy csomó helyen akik gitároznak, ugye vannak NPC-k, akik gitároznak, ezt játsszák. Elfelejtettem megint meditálni. Bastard. No. Ó, meg jó, hogy van izénk. Fehér afford. Köszi, Szücsi. Arra nem csináltam izét. Parancsot. Ő lehet nem is mindenre kéne parancsot csinálni, csak annyi kéne, hogy azért megtanuljak játszani. Meghaltam. Hoppá! Ezek szerelmesek? Micsoda elkezdek? Amúgy angolul tényleg nincs angolul benne annyi kurva. Sőt, magyarul egyáltalán nincs benne. Inkább én szoktam mondani. Regis? You all right? All is well. All's in order. Wounds such as these heal on vampires. Jó, Regis. But we've not seen one another in ages, my friend. At least in human terms, that is. How's this even possible? Igen. Regis egy nagyon jó karakter. Having been rather spectacularly melted into a column of a certain castle. In somewhat better shape now, as you can see. Hardly peak for, mind you, but Ő tényleg az a tag, akivel így, ahogy majd nem akarok nagyon spoilerezni, de lesz majd egy olyan rész a játékban, ahol tényleg csak kiültök és iszogattok és dumáltok. Na vele el tudnák képzelni egy ilyen estét, ahol tényleg csak megbontunk valami piát, és beszélünk mindenről, amiről csak lehet. Pedig aztán én köztudottan nem vagyok egy nagy dumás, nem szoktam olyan sokat beszélni, de vele nagyon szívesen beszélgetnék. Local serial killer seems to obey you. Maybe you could talk him out of it, convince him to stop murdering. Why do you think I've come? It shall not be. Ja, hát a játékban a Noén is végigdumáltam vele, csak hogy így mondom, élőben is tényleg tudnék vele dumálgatni. Though Detlef is, how would you humans put it, more bestial than I am. Ez szépen hangsúlyoz, meg kimérten beszél, és ezt nagyon imádom. Nem olyan, mint én. Elrakja a szavakat, meg motyog a bajsza alatt. Ezt kell majd megtanulnom. Szépen választékosan beszélni, artikulálni.
Nem nyitom ki a számot. Nagyon-nagyon távolról emlékeztet a Mass Effect tudós arcára, nem tudom milyen... megvan, de most én sem mond... Nem a Turián volt? Most csak az jut eszembe. Semmelyik másik, csak a Turián. Vagy az a... Igazából végig mond... Igen, tényleg a Salarian. Salaria. Na most már teljesen összezavarodtam. Tényleg a Salaria búrás csaj volt. Ő volt? Vagy nem? Jó, hát akkor ez a kérdés itt most nyitva marad. Jaj. Biztos ebben. I'm sure of that. I am, because I know him very well. Despite appearances to the contrary, you two are quite alike. Tényleg kövezzetek meg. Végigvittem a Mass Effect-eket, de engem nem ragadt meg annyira. Ragadott. Élveztem meg minden, de nem volt bennem az a rajongás, meg az az áhítat, ami úgy nagyjából az emberek többségét jellemezte. Chewed up almost 200, then fell to a common poacher supposedly armed with a dagger blessed by some prophet. It fell to Detlef, who then found a poacher. Az első rész például nem emlékszem már, hogy mi volt, lehet, hogy nem is vittem végig. Egyszerűen nem tudott megfogni. És a második, ami viszont tényleg az volt, hogy szerintem mondhatom azt, hogy szerintem életem egyik legjobb játéka volt. A harmadik az meg megint ilyen meh. Kettőt végigvittem kétszer amúgy, de leteszem, értem, hogy miért akkora a hype, viszont nem tudom. Nem tudom olyan szintre rakni. Hogy most úgy hú, de oda legyek érte. Vampires rarely help humans. Must have had his own agenda hunting the beast. You err. He slew it for one reason alone. The monster killed a lad who once in the street had offered Detlef an apple, expecting nothing in return. Terribly noble of him. You do not have a monopoly on altruism, my friend. Vilgefortz melted my body. Detlef found what was left. As per our codex, he had a choice. To leave me where I was, or to care for me and nurture my remains. He chose the latter. Regenerated me at no small expense in his own blood. Do you know what that means to a vampire? The gravity of the endeavor? Probably same thing it means to a human. You owe him your life. Much more than that. The act itself. Azt hiszem a könyvekben volt, hogy ugye elintézték Regist. Ugye, ahogy mondta, Vilgefortz intézte el, és ugye elvileg Detlef talált rá. One they hone over centuries. It's precisely what renders us so difficult to classify. Detlef's trump card is his herd instinct, his tribal propensity. In point of fact, he prefers the company of lesser vampires and shuns that of humans. If he walks among you, killing egregiously, it can only mean something's upset him immensely. Gotta find him before something upsets him even more, and all Beauclair is awash with blood. Well, we share a cause then, just like the old days. Not entirely. I mean, when I find him, you know. I know you've a contract on his head. Yet your true task is to stop the beast killing, not necessarily to kill the beast, am I right? All in all, sure. Let us find him. By the time we do,
I hope I'll have convinced you Detlef is no monster. Fine, all right already. But for now, evidence is stacking up against him. Hear that? The posse. Knights must have tracked me here. Ó, amúgy ezt is They not find me here. majd valami jó endingre kéne kihozni. Witcher, we flew here as fast as our courses would carry us. Yet I fear we're late all the same. Pray, where is the beast? Still investigating. About to inspect this site. Withdraw your men before they trample all over the evidence. Sirs, we must let the Witcher do his work. Milton's murder cannot go unavenged. Ez meg is van. Rossz neve van a Regisnek. Hol megy? Ja, itt megyünk ki. Itt megyünk ki. Hol a kijára? Itt. Jól átbaszott. Viszont meditáljunk egyet. Illetve most a városban vagyunk? Aha. Ez már a főváros. Nagyon jó. Hercegi kamarás. Igen, tőle lehet bevenni a jutalmakat. Itt van a szőlőnk. Most akkor megkereshetnénk a... Mert azt hiszem itt van a kovács, aki a mesteri páncélokat csinálja.